szeretnék kérni minden versenyzőtől egy hatalmas tapsot a bíróknak, akik ezt a rettentő, hosszú napot végigcsinálták, és minden gyakorlatotokat lepontozták. Szeretnék kérni egy nagy tapsot az edzőknek és a szülőknek, hogy lehetővé tették, hogy itt legyetek. És szeretnék én egy nagy köszönetet mondani minden szülőnek, aki nekem itt segített a mai nap folyamán. Köszönöm a mórahalmi szülőknek még egyszer. Mindenkinek jó utat haza, vigyázzatok magatokra, találkozunk az Országos Diákolimpia döntőjén.